Hello, welcome to Jungle Rain. Here is your meal. Enjoy it. Sziasztok! Ebben a videóban egy különleges étteremtúrára kalauzolok benneteket, ahol megmutatok 7 olyan éttermet, ami valamilyen okból különleges itt Madeirán. Van közöttük egy Jungle Rain nevű étterem, ahova, hogyha van gyereketek, én mindenképpen ajánlom, hogy menjetek el. Egy abszolút dzsungel feeling fogad benneteket, többet nem árulok el, majd a videóban megmutatom. Hogyha szeretitek a rock and rollt és az 50-es évek Amerikáját, akkor mindenképpen el kell mennetek a Red Carba, ezt is megmutatom, pókember csünk a falról, szóval a gyerekek ezt is kimondottan élvezni fogják. Hogyha szeretnétek méteres pizzát tenni, mutatok egy olasz éttermet, ahol ezt megtehetitek. Van egy olyan étterem, ami számomra azért különleges, mert van saját medencéje, és 3 euró pluszért használhatjátok, tehát étteremben, ebédelés közben strandolhattok. Szerintem ez szenzációs, és gyönyörű környezetben van, nem mellesleg, és van mellette egy rendes strand is. Van egy hippi étterem, ami abszolút hozza a hippi feelinget, ezt is mindenképpen látnatok kell, hogyha így jártok szerintem. Ezen kívül mutatok egy romantikus éttermet, hogyha romantikázni szeretnétek, és egy mezitlábas éttermet, ami nekem az abszolút kedvencem. Tartsatok velem ma is! Ez a jópofa gorilla band fogad benneteket a Jungle Rain étteremben. Mi csak Dzsungellandnak hívjuk, mert amikor még Hamburgban laktunk, akkor volt egy kedvenc éttermünk. A Weissenhauser strandon, Hamburg és Fehmarn között, Lübeck után a keleti tenger partján. És az pontosan úgy nézett ki, mint ez. Egyszer össze fogom szedni a kedvenc helyeinket Németországban, lehet, hogy sokakat érdekelne, és hasznos információkat tudnék szolgálni, ott is volt sok-sok kedvencünk. Hiányzik is a gyerekeknek a legtöbbje, úgyhogy amikor mi megtaláltuk ezt az éttermet, akkor nagyon örültünk, mert ide jártunk nosztalgiázni. Szerintem a ti gyerekeitek is imádni fogják, rengeteg kis eldugott kincs van, mint itt egy papagáj, ott egy kígyó, nyilván az elefánt az könnyen észrevehető, meg az oroszlán is, de vannak elrejtett részek, amiket lehet keresgetni. Sorry. Sikerült találnom a pincérnő útját, pont oda akart bemenni, ahova én félreálltam. Azt ne kérdezzétek, hogy kerül egy cicarobot a dzsungelba, ez a jövő. Maja, várjál! Maja nem lesz. Egyébként ízvilágát tekintve ez egy tradicionális madeirai étteremnek tekinthető. Minden olyan étel van ezen az étlapon, ami egy átlagos madeirai étteremben megtalálható. Ez, amit most láttatok, előétel, ez egy bruschetta, de itt Madeirán van különböző verziója, gombás, hagymás, paradicsomos, tehát nem csak a sima átlagos bruschetta. Ezen kívül tengeri herkentyűk, mint például a lapás, ez egyfajta tengeri csiga, de ez egy külön videónak lesz a témája, amiben megmutatom a tradicionális madeirai ételeket. Amit most letett a kis kenyérke, az a bolo de caco. De van itt olyan is, ami egyáltalán nem tradicionális, legalábbis nem tradicionális portugál, viszont egyre nagyobb népszerűségnek örvend szerintem szerte a világon, hogy egy ilyen nagy sajtkerékben csinálják a carbonara spagettit az asztalnál, egy ilyen látványfőzéssel, itt még ráadásul megspékelik egy kis vodkával, és ezt a vodkát, ami után felmelegedett, felforrósodott, fogják a sajtba beleönteni, ezzel elősegítve a sajtnak az olvadását, és utána a tésztát ebbe teszik bele, és onnan szervírozzák az asztalra. Ennek az eljárásnak a magyarázata, hogy sokkal finomabb és ízletesebb a sajt, hogyha egy ilyen eljárással belülről meg van olvasztva, és nem csak utólag rá van reszelve a tésztára. De szerintem a látványelem része sem utolsó. Mi rendkívül élveztük, és láthatóan a körülöttünk lévő asztalnál ülők is. Egyébként ugyanilyen jellegű carbonárát, tehát ilyen látvány sajtkerékben készült carbonárát kaphattok az Il Basilico étteremben, a Lidón is.
Tehát nem kell följönnötök ide a fennsíkra, ha kimondottan egy ilyen spagettit szeretnétek sajtkerékből. Azért ez egy jó 40 perces autóút Funsából, amit egyébként egy kirándulással össze lehet kötni, gyönyörű környezetben van, legalábbis most már, hogy kezd újra éledni a természet. 2 évvel ezelőtt ugyanis hatalmas tűzvész volt Madeirán, és lényegében az étterem körül minden leégett, és ezt a fennsíkot a következő videómban meg is fogom nektek mutatni, ami a mászásról fog szólni, hogy hol lehet Funchálban mászni, hol van climbing center, és hova hozzák fel a gyerekeket ide a fennsíkra, a sziklára mászni. Tényleg csodálatos környezet, főleg, hogyha tiszta az ég, hogyha az ég kék, akkor az óceán is kék, és akkor olyan kilátás nyílik innen a hegyekre és az óceánra egyszerre, hogy valami lélegzetelállító. De egy felhősebb napon sem érdemes csüggedni, mert akkor ez vár rátok, ha belevezettek egy felhőbe, az is egy rendkívül misztikus, érdekes és különleges élmény. Itt az eukaliptusz fák között, hogyha lehúzzátok az ablakot, az valami fantasztikus illat, ami beáramlik majd rajta. Aztán felértek a felhők fölé, kitisztul az ég, és bizonyosságot nyer, hogy a felhők fölött mindig süt a nap. Aztán jön egy tehéncsorda, esetleg még kecskék, bárányok, és már majdnem ott is vagytok az étteremnél. Na jó van, viccelek, majd a leírásban megosztom a pontos koordinátákat is, de ez az út az étteremig körülbelül pontosan így néz ki. Egyébként mi ezt az utat viccesen a madeirai 66-os útnak hívjuk, szerintem ez a leghosszabb egybefüggő egyenes út Madeirán. De most nagyon elkalandoztam, ne haragudjatok, majd csinálok egy külön videót a közlekedésről vissza az étterembe. Szóval miután a tésztát szépen körbeforgatták a sajton, ráolvasztották még a belső részről, amit rá tudtak, hogy ilyen krémes, finom legyen, innen egyből szervírozzák a tányérra, kap még egy kis reszelt sajtot a tetejére, és ecco buon appetito! Obrigada! Visszakanyarodva az egyenes 66-os útra, ilyenkor hozunk magunkkal rollert, görkorit, biciklit, ilyenkor tudják a gyerekek használni, mert egyébként Madeirán ritka az ilyen motor, egyenes, emelkedőktől mentes út. Elfér tőled. Több motor. Ó, bemennek az étterembe. Ezek itt nem is tavaly, hanem tavaly előtt égtek szét, ugye? Tavaly előtt voltunk itt, akkor égett le ez a rész. Igen. Az egész. De tavaly is volt valami. Tavaly is volt, de akkor nem itt. Úgyhogy egy év alatt, vagyis hogy másfél év alatt az aljnömészet azért szépen kizöldült, itt igen. Minden tiszta fekete volt. Igen. Majd megpróbálom előkeresni azokat a videókat. Ott egy tehén, nézzétek! Ott messze. Gyakorlatilag ott látszik egy szakasz. Ott fekszik a tisztáson. 2. Let 'em roll like a big wheel in a Georgia cotton field. Honey, hush, shut up, baby. I said, come in this house, all that yakety yak. Come here, woman, the all that yakety yak. You better fix my supper, drop all that talking back. I got news for you, baby, you ain't nothing but an alley cat. Honey, hush, turn off the waterworks, baby, that don't move me no more. Turn off the waterworks, baby, that don't move me no more. When I leave this time, I ain't coming back no more. Honey, hush. Hát így néz ki a 2. számú étterem, az amerikai stílusú étterem, a Red Car. Ami az ételt illeti, az is abszolút amerikai stílusú, többfajta hotdog, barbecue ribs, vannak waffelek, hamburgerek, turmixok, szóval minden, ami szemszájnak ingere és amerikai. És mi lehetne amerikai, mint pókember, aki itt figyel a plafonon, és magasabb apukák jobb, ha vigyáznak, mert megfejelheti őket, ugyanis nincs túl magasra téve. Az én férjem 1,78, és aki húzza magát eléri. Ide akkor kell jönni, hogyha az ember tényleg ilyen stílusú ételre vágyik, vagy hogyha gyereke van, mert ők rendkívül élvezik. Egyébként lehet kapni egészségeset, én egy salátát vettem, hatalmas volt, nem bírtam megenni,
a gyerekek megimádják a hamburgert, a férjem a hotdogot, van különböző stílusú krumpli, normál krumpli, American style, country style krumpli, szóval néha belefér az ilyesmi is. Egyébként a turmixok is nagyon finomak, amiatt szoktunk mi leginkább bejönni, hogy ígyunk egy finom turmixot. Kisfiam pedig imádja ezt a Super Mario játékot, itt be lehet fizetni 50 centet, 2 embernek kell, vagy pedig 2-szer befizeti, és akkor egyedül játszik önmagával, de a férjem mondjuk úgy, hogy nagyon könnyen meggyőzhető, hogy játszom vele, szóval itt jól el vannak. Az előbb, ha figyeltek, volt egy olyan, hogy eltűntem a képernyőről, és itt jöttem be, az is valami, de nem tudom milyen kombi. Itt még a WC-re is figyeltek, még az is amerikai stílusú, ilyen benzinkútnak van megcsinálva. Egyébként az összes apró részlet, itt voltunk például a férjemmel Nászúton, szóval ez nekünk kedves. Tehát minden kis apró részlet stimmel, nagyon nagy odafigyeléssel alkották meg ezt a kis éttermet. Nekünk a legnagyobb előnye, hogy a Forró Madeirához nagyon közel van, útba esik, jövet, menet, viszonylag gyorsan kiszolgálnak, ami itt Madeirán egy nagyon nagy kincs, mert van olyan hely, ahova beül az ember, és egy óra, mire egyáltalán étlapot kap, vagy felveszik a rendelést. És át is repültünk Madeleine de Marba, ahol egy igazi hippi stílusú étterembe viszlek el benneteket, a Tabernába. Mi csak így hívjuk, mert ez a neve. Olyan Bridget Jones-osan szólva. Kíváncsi vagyok, hogy ezt hányan értik. Na, de viccet félretéve, ezt a helyet a legjobban én úgy tudom nektek átadni, hogy befogom a számat a megfelelő helyhez, a megfelelő zene, és adjátok át magatokat ennek az érzésnek. Át fog jönni, ígérem. Still need silver, red, red wine. It's up to you. All I can do, I've got memories don't go. Memories don't go. Táncolni, főleg, ha nem lát senki. Hát ilyen ez a hely, nem szuper.
annyira szeretem, és régen nem volt még ilyen puccos, mint most, hanem abszolút mezitlábas volt, tehát így a köveken kellett ülni, meg abba volt kirakva asztal, most már vannak rendes asztalok, székek, meg minden, kezd egy kicsit túl jó lenni ehhez a stílushoz, de még mindig nagyon szeretünk ide járni. Itt tényleg el lehet lazulni, el lehet felejteni mindent, csak jó és pozitív érzések vesznek körül, lehet írni, lehet alkotni, gondolkodni, csak jó ötleteket gyűjteni. Nagyon jó hely. Hogy az italbár az itt van kívül. Na hozzá. Ó, még egy garotot is iszok majd. Oké. Elő kéne keresni a régi videókat, hogy nézett ki, Jó, amikor egy még garotot. csak ilyen kis... Ja, igen. A köveken lehetett ülni, meg ilyen kis asztalkák voltak. Most elég jól megcsinálták. De nagyon jó a vibe-ja. Igen, nagyon jó a vibe-ja, és a kajája is egyébként. Ettünk már itt mindent is, és minden nagyon finom volt. Szóval én tiszta szívemből tudom ajánlani ezt a helyet akkor, hogyha nem vagytok túl igényesek arra, hogy egy ilyen puccos legyen, mert ez nem egy puccos, majd olyat is mutatok. Ami biztos, hogy a narancslé mindig frissen készül, és mindenfajta gyümölcslé szintén frissen facsarják folyamatosan. Nagyon finom snackeket lehet enni, az egyik madeirai specialitás, ez a Prego nevű. Minden étteremben megtaláljátok Madeirán, ez egy húsos szendvics zöldségekkel, hogyha a speciál változatát kéritek, abban van tojás is. Amit Tomi eszik, az pedig a pao mista, ez azt jelenti, hogy egy sima sonkás sajtos kenyér. Itt Madeirán ez a kenyér. Akárhol, akármikor megkérdezik tőletek, hogy kértek-e kenyeret, ezt fogjátok kapni, úgy hívják, hogy bolo de cacco, de majd ezt egy következő videóban elmesélem. Innen indulnak turista útvonalak is, tehát hogyha van kedvetek, akkor elindulhattok túrázni innen, ha pedig tovább vezettek Caleta felé, akkor bizony eljuttok a Madeleine de Mari strandig. Ez nem olyan nagy szám, hogyha a strand alatt azt értjük, hogy homokos tengerpart, akkor tovább kell menni Caletáig. Ez egy teljesen más feeling, de nagyon szép hely, és érdemes tenni egy sétát. Legalább egy 5 percre megállni, van nagy parkolója, mindig van hely. Still need this silver. Red, red wine. It's up to you. All I can do, I bet. Memories don't go. Memories don't go. De ott van egy ilyen kis napozó. A sétány végén ott van az a stég, és van mellette egy kis játszótér, van egy kis étterem is, és a helyiek úgy használják itt a strandot, hogy a stégen bemennek, a stégnek a végén van egy napozó, egy ilyen betonból készült kis napozó, és onnan ugrálnak be a fiatalok a vízbe. Tehát ők így használják itt Madeleine de Marban ezt a strandot, ha pedig másfajtára vágynak, akkor elmennek vagy Ponta do Solba, vagy pedig a másik irányba, Caletába. Ez a gyönyörű helyszín itt São Jorge, ez pedig itt a São Jorge nevű patak. Én megmondom őszintén, azt se tudtam eddig, hogy São Jorge nevű folyó, patak vagy város egyáltalán létezik itt Madeirán, és 3 éve itt élünk. Hihetetlen, hogy ezen a kis szigeten még mindig fedezünk fel újabb és újabb gyönyörű helyszíneket és csodákat. Teljesen véletlenül találtunk ide, egy körforgalmat akarta a férjem, hogy fölvegyek a közlekedéses videómba, ami készülőben van, mert hogy még nem látott olyat, hogy egy hídon, tehát a levegőben, Cölöpökön van egy körforgalom, és azt akartuk fölvenni, rossz helyen tértünk le, aztán ki volt írva, hogy van arra egy étterem, és jöttünk nagyon-nagyon sokáig, lejöttünk a térképről, azt hittük, hogy csak egy régi tábla, és már nem lesz itt semmi, és egyszer csak kiukadtunk itt. Ez Madeirán teljesen normális, többször megtörtént már velünk, hogy azt hittük, lementünk a térképről, és valami csodára bukkantunk. És hogy miért gondoltam, hogy a különleges éttermek közé ezt berakom? Hát ezért, mert van neki saját medencéje,
amit felár ellenében használhattok. Tehát 3 eurót hozzácsapnak a számlához, megebédeltek, és nyugodtan ejtőzhettek itt 2-3-4 órát, napozhattok, strandolhattok, mint hogyha a szállodátokban lennétek. Szerintem ez szenzációs, én imádom ezt, és úgy gondoltam, hogy mindenképpen helye van a különleges éttermek között. Mindemellett gyönyörű környezetben van, gyönyörű maga az étterem is, fantasztikus ételeik vannak, tartozik hozzá egy saját kis strand is, azt majd mindjárt megmutatom, és itt tettük eddigi szigetéletünk legjobb crème brûléjét. A crème brûléről Madeirán azt kell tudni, hogy a legtöbb helyen fagyasztottan kapjátok, tehát kopog nem is lehet, nem krémes, nem finom, egy jégkrém. És kutattuk az olyan helyeket, ahol olyan crème brûlé van, mint itt, ahol krémes és friss, és annyira friss, hogy itt a szemünk előtt égetik rá a cukrot, amiből lesz ez a kopogós cukormáz a tetején, és alul krém, és a legalján pedig marakuja. Tehát ez valami szenzációsan finomra sikerült, és most, hogyha valaki már megkérdezi tőlem, hogy hol lehet itt finom crème brûlét tenni, akkor határozottan azt mondom, hogy itt ebben az étteremben, São Jorge-ban. Ez igazi crème brûlé. Hát ezért kapott itt helyet ez az étterem. Aki Madeirára jön, az tudja, hogy nagyon fontos, hogy hol a legjobb poncsa, hol a legjobb spada és crème brûlée. Nem kínaiul beszélek, hanem portugálul, és ezt majd a Madeirai ételek című videómból megtudhatjátok, hogy mi mit jelent. Megtaláltuk itt a vastrón, a trónok harcából kicsinyített változatát, fából, lévén, hogy Madeira portugálul azt jelenti, hogy fa. Mi van ott? Becázik a bácsi. Horgászó embereket Madeirán szinte mindenhol lehet látni, úton, útvélen, csatornában, hídon, megállnak, bedobják a csalit, és akkor ott eltöltik a kis napjukat, Funchal belvárosában is. Egyébként ő az, akit láttam, hogy fogott is halat, mindjárt megmutatom. Ő pedig a legbátrabb, akit eddig láttam. Rendesen én alig mertem levegőt venni, hogy nehogy pont most legyen kapása, és valami nagy hal leráncsa innen. Azért ehhez kell lélek jelenlét, hogy valaki ilyen stabilan álljon, ennyire magabiztos legyen, hogy ő innen nem fog leszédülni. A kisfiam mondta is, hogy az anyukája biztos nem örülne, ha látná. Hát szerintem se. Én biztos nem örülnék, a fiamat így látnám, egyszer nincs az a hal, ami megérné. Ráadásul nem is fogott semmit, nem jött neki össze még ez a meredek mutatvány sem. Viszont Funchalban múlt héten nagy kapást láttunk, mondjuk tovább is maradtam, legalább 10 percet vártam itt, de megérte, ugyanis láttam, hogy sikerült fognia egy szép, szürke halacskát. Aki látta az előző videómat a madarakról, az tudja, hogy én a madaraknál, az autóknál, és ugyanígy vagyok a halakkal is, a színükön kívül más nem tudok megállapítani. Igen, Madeirán vannak különböző színű halak, tehát nem mind szürke. A halpultok a szivárvány minden színében pompáznak. Épp úgy, mint a madarak. Aki nézte a madaras videómat, emlékezhet arra a madárra, amit Maja a kezéből letetett, és ami gyönyörű színű volt, és mondtam, hogy fogalmam sincs, hogy milyen fajta, de aki tudja, írja meg. És az egyik néző meggooglizta, és kiderült, hogy ezek a lila sapkás turákok. Úgyhogy köszönjük Móni Londonból.
A galamb, gólya, varjú, sirály repertoárom most kibővült a lila sapkás turákóval. Én biztos vagyok benne, hogy egyszer elém hozza az élet majd egy olyan szituációt, ahol nagyot fogok ezzel villantani. Úgyhogy majd akkor megírom neked. Na bocsánat, megint elkalandoztam egy kicsit, nekem nagyon nehéz ilyen keretek között maradnom, hogy igazából mi is most a téma. Szeózsorzs után repülünk is tovább Seychellesbe, ahol nem olyan rég megtaláltuk a sziget legjobb tonhalsztékjét, erről készült külön videó, a Seychelles és a részegséf esete. Tres, por favor. Tres, por favor. I make 3 tuna for you. Okay, thank you. Szóval ennek a videónak a bővített kiadását megnézhetitek ott. Ezt most csak azoknak, akik most csatlakoztak hozzám, vagy nem látták azt a videót, kedvcsinálónak mutatom. Itt készül, és így készül, minden látszat ellenére a sziget legjobb tonhalsztékje egy részeg séffel, aki őszintén megmondom, hogy ha nem részeg, akkor nem tudom, hogy mit alkot, szóval menjetek este olyan 9 körül, hogyha erre jártok, akkor szerintem már garantált lesz a jó minőségű tonhalszték. És a hangulat. This is Juan Manuel's Rey Maria. The mom is gold. Megmutatja a kis cicáit, macskáját, kutyáját, kaptunk tőle ingyen jégkrémet, kérlek, ha elmentek ide, fogadjátok őt tiszta szívvel, nyitott lélekkel, ő az egyik legeredetibb, legautentikusabb madeirai, akit ismerek, aki a legjobban meg tudja nektek mutatni, hogy milyenek ezek az emberek, mennyire mentesek mindentől, milyen szinten letisztult, gyönyörű lelkek, akik nem a profitért, nem a pénzért hajtanak, hanem azért, hogy itt mindenki boldog legyen, hogy mindenki elégedett legyen, jót tegyen és szeretet vegyen körül. Ez nem a hippie vibe-os étterem, ami konkrétan erre van felépítve, de amit itt érzel, ha átadod magad ennek a feelingnek, ledobod a cipődet, elteszed a telefonodat, kiengeded a hajad, letöröd a sminket, nem tudom kinek mi kell ahhoz, hogy önmaga legyen. De ti majd tudni fogjátok, ezen a helyen egyszerűen érezni fogjátok, hogy mit kell tenni ahhoz, hogy teljes mértékben mindent elengedjetek. És csak a pillanatnak éljetek. Ez itt a totális carpe diem. Nirvana, YOLO, hedonizmus, mindfulness, ataraxia, mindenki hívja, hogy akarja. Itt megtalálja. A szöges ellentétét pedig, mármint nem a teljes lelki békétlenségre gondolok, hanem az étteremnek az ellentétét, tehát a mezitlábas étteremhez képest egy puccos és nívósabb éttermet, pedig megtaláltok Funchal belvárosában, ez a Forte nevű étterem, ami a romantikázást és egy romantikus csomagot tökére fejlesztett. Ezt a funsálos videómban részletesen kifejtettem, itt csak megemlítem. A különlegességét az adja, hogy ez egy várban található, tehát alapból a hölgy már egy királykisasszonynak érezheti magát, sofőrös autót küldenek érted, egy régi oldtimert, amivel hoznak, visznek a vacsorára, a vacsora többfogásos, élőzenés, gyönyörűen megterített asztal, mindent megmutattam nektek a funsálos videóban, nézzétek meg, ha erre van igény, akkor mindenképpen ide gyertek el, különleges alkalmakra, születésnapra, évfordulóra, nászúton, ez egy tökéletes hely, egy ilyen romantikus csomag, azt hiszem 80 euró volt, cakli-pakli. Ezt most jól elhadartam és összevágtam, de hogyha valakit bővebben érdekel ennek a részletes kifejtése, akkor nézzétek meg a Funchalról szóló videómat, annak a második felében van, azt hiszem, a programajánló résznél. Már csak egy étterem van hátra, ami a gyerekek kérésére került be, ez pedig a méteres pizzás étterem, mi csak így hívjuk. Ez egy sima olasz étterem Funchalban, nem messze a fórumtól. A leírásban az összes étteremnek megtaláljátok a linkjét, és hogy hol található meg pontosan. Ennek annyi különlegessége van a többi olasz étteremhez képest, hogy itt sütnek méteres pizzát, és ezt a gyerekek nagyon szeretik, nem esszük meg a felét se, hazavisszük, aztán pár nap múlva kidobjuk, de hogyha valaki nagy családdal érkezik, vagy programot szervez itt Madeirán, akkor ez a hely érdekes lehet. Természetesen 1 millió másikféle fajta étterem van még itt Madeirán, ezekről fogok majd külön videót csinálni,
Jönnek majd a Michelin csillagos éttermekről szóló videók, a Madeira tradicionális ételeit összegyűjtő, aztán, hogy hol lehet a szigeten a legfinomabb spetádát enni, ami Madeira tradicionális húsétele, szóval ne felejtsetek el feliratkozni, hogyha nem szeretnétek lemaradni, és hogyha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és kommenteljetek, hogy melyik volt a legjobb étterem szerintetek, vagy hogyha van olyan étterem, amit ajánlanátok, akkor mindenképpen írjátok meg, mert én biztosan kipróbálok szívesen mindig új és jó éttermeket. Köszönöm, hogy itt voltatok ma is velem, remélem legközelebb is találkozunk, addig is éljétek ti is a big életeteket.